Kedves hallgatók, a következő percekben bizonyságot fogtok hallani. Köszönjük, hogy hallgattok minket! Kedves rádióhallgatók! Ismét jelentkezünk egy bizonysággal, és örülök, hogy egy újabb keresztény ember fog ma nekünk bizonyságot tenni az ő megtérésével kapcsolatban. Csongor az én barátom, akivel már egy jó pár éve ismerjük egymást, ő fog ma bizonyságot tenni, ő fogja majd elmondani azt, hogy hogyan jutott el egy világi életből Isten felismerésére. Szervusz Csongor, köszöntelek! Én is köszöntelek titeket, és minden kedves hallgatót, akár a rádión, vagy a YouTube-on. Hogyan kezdenéd el ezt a sztorit, ezt a megtérést? Egy igeverssel szeretném kezdeni, és ez a Zsoltárok 51:7-ben van leírva. Lásd, én bűnben születtem, anyám vétekben fogant engem. Igen, ebben mit akarsz mondani, vagy üzenni a rádióhallgatóknak? Hát ezzel azt szeretném üzenni ezzel az igeverssel, vagyis igeversen keresztül, hogy mindenki bűnben született, és szükség van megtérésre, és szükségünk van Istennek a kegyelmére. És majd, de hogy így végigmegyünk majd a megtérésemen, így majd oda kijutunk, mert sokan azt gondolják, hogy ők már szenten születtek, ők azt gondolják, sok ember azt gondolja, hogy nincs szüksége már Istenre, vagy nincs szüksége kegyelemre, mivel a szüleik vallásosak, vallásba születtek bele, és nekik már nem kell megtérni, nem kell Istenhez fordulni. Igen. Hát akkor kezdjük talán a családoddal, hogy milyen családi körülmények közepette jöttél erre a világra. Gondolom, hogy teljes volt a család, nem csonkor családba születtél bele, is van édesapád, ugye, édesanyád, testvéreid, és hogyan indult el az életed? Hát én egy vallásos családba születtem bele. Családi kör az nagyon jó volt. Milyen vallást gyakoroltak a szüleid? Vagy gyakorolnak? Unitáriusok voltunk Erdélyben. Az unitárius vallás az elég elterjedt. Ugye azt tudni kell, hogy én Erdélyből származok, Kolozs megyéből, és ott nagyon sok az unitárius. Igen. Hogyan mutatkozott meg ez a vallásosság a családban? Mit csináltatok, vagy mi volt, amiben különböztetek más családoktól? Hát ez úgy nyilatkozott meg, hogy vasárnaponként templomba jártunk, legtöbbször a szülők, mi gyerekek nem nagyon, mi csak nagyjából az ünnepekre mentünk a templomba, karácsony, húsvét, őszi hálaadás, amikor ilyen nagyobb ünnepek voltak, vagy egy vendégség, vagy mennyegző. Tehát így nagyjából csak a templom járogatás volt, de imádkozás a családban az nem nagyon volt, nem volt. Akkor mondhatjuk azt, hogy ilyen vasárnapi keresztények voltak, hogy vasárnap a szüleid letudták a templomba menéssel az összes vallásos tevékenységüket, ami arra a hétre elő volt írva, és a hétköznapokban akkor ez nem nagyon jelentkezett a vallásosság, vagy volt valamilyen erkölcsi norma, amit megköveteltek tőled, ami a vallásból eredt? Hát erkölcsi forma igen, az volt, mert azt tanították persze, hogy ne hazudjunk, ne lopjunk, legyünk tisztességesek az emberekkel szembe, a szüleinkkel szembe, de viszont bibliaolvasás nem volt, és
Tehát tanították nekünk, de viszont sokszor ők se tartották ezt be. Tehát inkább ilyen képmutató, vallásos életet éltünk. Igen, és mint gyerekek, ezt hogyan éltétek át, hogy hallottátok, hogy beszélnek Istenről, de viszont az ő életük ezt nem teljesen adta vissza. Hogyan éltétek ti ezt meg? Hát, nagy nyomással nem volt ránk, mert mivel gyerekek voltunk, így nem gondolkoztunk mi ezen. Tehát ez egy ilyen, szinte egy ilyen mindennapi élet volt, vagy egy mindennapi életstílus, hogyha ezt így lehet nevezni. Igen. A szülői úgymond útmutatás mellett volt-e benned olyan egyéni kezdeményezés, ami tőled jött volna Isten keresésébe ebben az időben, gyerekkorodban? Nem, és abszolút semmi, mert hogyha el is mentünk a templomba, az csak egyfelől azért mentünk, hogy a szüleink kérését kielégítsük. Igen, akkor örültetek, amikor vége volt a misének. Örültünk, hogyha vége van az Isten tiszteletnek, ugye mi gyerekek, ahogy vége lett az Isten tiszteletnek, szaladtunk haza, ugye szaladtunk egyenesen a focipályára, voltak, akik egyenesen a kocsmába, voltak, akik egyenesen ide-oda, de... Mármint a templomból. A templomból, igen, tehát ezt nem ítélkezésből mondom, vagy nem ítéletből, de ahogy említettük az alkalom elején is, egy vallásos életet éltünk. Tehát meghallgattuk az Isten tiszteletet, de nem is tudtuk, hogy miről prédikálnak, és akkor mentünk haza, és éltük ugyanúgy tovább az életet, ahogy éltük azelőtt. Igen. Gondolom, hogy ez az iskolás korodig elkísért. Utána az iskolák befejezése után hogyan alakult az életed? Hát Szakmát tanultál-e, vagy elkezdtél dolgozni? Igen, szakmát tanultam, festő, mázoló szakmát, azt kitanultam Kolozsvárt. Ezt tudni kell, hogy én egy kis faluból származom, ahol az élet elég nyugodt volt, elég csendes volt, és nálunk így volt egy ilyen szokás, vagy a vallásban, hogy 14 évesen konfirmáltunk. Ez úgy történt, hogy a konfirmálás előtt egy pár héttel ugye följártunk a kultúrterembe, ott a papbácsi kiosztotta nekünk a kérdéseket, hogy milyen kérdéseket tesznek föl majd a konfirmáláskor, azokat bemagoltuk, betanultuk, nem is tudtuk, hogy miről van szó, nem is tudtuk, hogy mi az, még az igeverseket se tudtuk, vagy hogy mit jelent az, amit mi kimondunk, vagy amit mi most tanulunk, vagy teszünk. De ezt meg kellett tenni, mert ez volt a vallásban, ugye, és akkor miután konfirmáltál, ugye, 14 éves volt, ez volt a kor, és akkor utána már úrvacsorázhattál, és akkor utána indult, így zárójelbe a felnőtt élet. Akkor utána már mehettünk bálba, mehettünk diszkókba, mehettünk szórakozó helyekre, és akkor, ahogy említetted, igen, Kolozsvárra kerültem, elvégeztem a szakiskolát, és ott sajnos elég sokat tanultam, rosszat is, jót is. Hát a jót tanultad, az nem sajnos, nem? Igen. Szóval a jó mellett rosszakat is tanultál. Igen, sajnos jóval jött a rossz is. És társaság vitt bele ezekbe a dolgokba, ezekbe a rossz dolgokba? Társaság? A társaság, igen, a társaság is, igen, legfőképpen a társaság, mert ott úgy jártunk, mint a farkasok társaság, vagyis falkákban, és ott voltak verekedések is, voltak ez is, az is, amaz is, és akkor, hát ezt tudni kell a hallgatók is, hogyha vannak olyan hallgatók, akik hallgatják ezt, egy buliba, ott minden megtörténhet. És akkor bulizni jártunk, verekedtünk,
Hát csúnya dolgokat csináltunk. És mennyire élvezted ezt a fajta életet? Tetszett ez neked? Tetszett, igen. Igen, tetszett, mert akkoriban nem Izgalmas volt. Igen, izgalmas volt, nem ismertem Isten, nem ismertem, hogy van egy másik élet, nekünk ez volt az élet. Munka, buli, szórakozás. Igen, most az iskola elvégzése után visszakerültél a faludba, vagy Kolozsvárott maradtál? Igen, az iskolát miután befejeztem, akkor elkezdtem dolgozni. Kolozsváron, vagy a faludba, vagy máshol? A faluban levő fiatalokkal, ugye volt egy cég, valaki alakított egy céget a faluból, és akkor hogy együtt összeálltunk és dolgoztunk térkőrakóként, de dolgoztunk Kolozsvárt is, ahol volt munka, oda mentünk, és akkor eljött egy olyan időpont, amikor hát, én akkor azt mondtam, hogy szerencsét próbálok, de most így, hogy visszanéztem, itt Istennek a vezetése volt benne, hogy én kijöjjek Angliába. Hány éves voltál? 23. 23 éves. 23 éves. És és mikor ez hányba történt, tudod-e, vissza tudsz emlékezni? 2010-ben, május 2-án. 2010. Akkor igen. már ugye, mert Romániában laktál mindvégig. Igen, Erdélyben, igen. Mint román állampolgár, akkor már ki lehetett jönni ide? Mint román állampolgár, vagy csak mint turista jöttél ki? Román állampolgárként ki lehetett jönni, de diákként, vagy babysitterként. Igen. Nekem akkor a testvérem, ő itt lakott Angliában, pontosan Oxfordban, és akkor elhatároztam, hogy hát akkor kijövök ide hozzájuk. És akkor ő volt az a mozgató rugó, aki beindított tégedet is, hogy szerencsét próbálja a nagyvilágba. Igen. Igen. És amikor kijött ide Angliába, volt-e már egy család, ahova mindjárt mentél, vagy itt kellett találni munkát? Hát kellett találni, nem volt sajnos, talán 5-6 hónapot ültem így egy helybe, tehát nem volt semmi munka. Az igazság, hogy angolul se beszéltem. És akkor a testvéremnek volt egy ismerőse, aki dolgozott egy angol családnak, szintén mint babysitter, és ő gondolkozott azon, hogy félbehagyja azt a munkát, és akkor engemet beajánlottak az angol családnak kezdőként. Ennek is így, hogyha visszanézek, ebbe is Istennek a keze volt, mert ez nem egy akármilyen angol család volt, nagyon gazdag, nagyon előkelő, okos angolok voltak, és most képzeld el, hogy egy idegen, aki szinte angolul se beszél, csak annyi, hogy yes, no, egy angol családnak egy kisfiára kellett vigyázzak, tehát így elfogadtak engem. Akkor az 5 hónap még nem volt munkád? Az az idő alatt nem ragadt rád semmi az angolból? Nem nagyon, nem. Jártam, küldött engem a tesóm, menjek én iskolába, meg ilyen kis tanfolyamokra, de úgy valahogy nem ragadt rám semmi. Akkor hogy alakult az életed ennél a családnál? Hát befogadtak, nagyon rendesek voltak, nagyon kedvesek voltak, segítettek sokat, türelmesek is voltak. Én megtettem magamtól, amit tudtam, nagyon keményen dolgoztam, persze az angolom nem volt jó, de viszont az is fontos volt nekik, hogy valaki már van a kisfiúval. A kisfiú is 6 éves volt, akkor már nem volt épp annyira kicsi, de így megbíztak bennem, és hála Istennek
alakult is, mert ennek az angol családnak már több erdélyi vagy magyarországi lány dolgozott, akik jártak egy ilyen külföldi fiataloknak szervezett csoportba, találkozóra, ez egy anglikán templomba volt megszervezve, külön ilyen fiataloknak, akik ismerkedni akarnak, vagy az angolt jobban fejlesztik. Ugye itt volt kávézás, társasjátékozás, beszélgetés, ugye, közös. Szóval ez az angol család révén kerültél kapcsolatba egy anglikán gyülekezettel, Igen. akik egy ilyen nemzetközi fiataloknak készítettek különböző estéket, programokat, és oda kezdtél el járni? Igen. És akkor hogy alakult tovább az életed? Hát itt kezdődött majd a pálfordulat, ahogy sokan mondják. Őszintén én nem nagyon vágytam ezekre a kis csoportokra, mert ugye én egy olyan háttérbe jövök, ahol menő kellett lenni. És hát így valahogy így fél szemmel le is néztem őket, mert ugye én, aki egy időben bulizni jártam, meg verekedtünk, meg azt csináltunk, így most bekerüljek egy ilyen helyre, ahol kávéznak, ahol társasjátékoznak, hát ez nekem egy ilyen lealacsonyulás volt, vagy egy ilyen szégyen. Visszafejlődés, mi? Visszafejlődés, igen. De viszont már sokszor említettem, és itt is Isten munkálkodott, mert akkor valahogy elmentem, ugye, sok kéreltetés után megjelentem, és akkor ott találkoztam egy lánnyal, akit Gabriellának hívnak, és ott megismerkedtem vele, beszélgettünk, és én aznap este, most így eszembe jutott, én azt mondtam neki, hogy te az én feleségem kell legyél. Így egy órai beszélgetés után. És hála Istennek ez meg is történt, mert majd még beszélni fogunk róla, de akkor harmadik, negyedik alkalom után kaptam egy Bibliát tőle, azt elkezdtem olvasni. Akkor Gabi, aki most a feleséged, ő már keresztény hölgy volt? Igen, ő igen, egy keresztény háttérből, hát praktikus keresztény háttérből származik. Igen. És őtőle kaptad az első Bibliádat. Igen. És mit kezdtél a Bibliával? Félretetted a polcra? Igazán megmondva először igen. Aztán jöttek a kérdések, hogy olvasod? Érted? Hát volt, hogy kellett hazudjak is, hogy olvasom, meg hogy értem is. De igen, eljött az időpont, amikor így neki fogtam és olvastam, ugye, már szégyeltem, hogy ugye Gabi, ő nem látta, hogy én olvasom a Bibliát, vagy nem olvasom-e, de viszont így valahogy a lelkiismeret is így rá vezetett arra, hogy vedd már azt a könyvet, és olvassad, ha már megkaptad. És akkor így elkezdtem olvasni. Igen. És most így utólag visszagondolva, tényleg értetted-e, amit olvastál, vagy az egész egy ilyen homályos könyv volt, homályos történetekkel, szereplőkkel, vagy gondolom, hogy a gyermekkori gyülekezetbe való járásból csak ragadt rád valami biblia ismeret? Nem, sajnos nem ragadt rám. Nem? Semmi? Nem. És akkor nem is értetted itten a szöveget, amit olvastál? Nem értettem, nem. És akkor mégis hogyan
történt egy ilyen áttörés, ami tégedet közelebbít Istenhez? Hát ez úgy, hogy az idő telt, a napok teltek, hetek teltek, és közben imaházba is hívtak engem, hogy menjek imaházba, akkor már kezdett az angolom is jobb lenni, meg javulni, meg jobban beszéltem az angolt, értettem is. Angol imaházba hívtak? Angol imaházba? Igen, angol imaházba hívtak, és közben alakult egy magyar kis csoport is, ahol magyar nyelvén tanulmányozták az igét, énekeltek. Az is nekem nagyon furcsa volt, hogy én most bekerülök egy ilyen csoportba, ahol énekelnek, ugye, meg ahol igét olvasnak. Hát ezt meg kell értsük a hallgatók is, hogy ilyen háttérből levőnek ez furcsa volt. De viszont elmentem, még volt, hogy belealudtam is, volt, hogy kellett lögdessenek is. De így idővel Istenről többet hallottam, ugye elkezdtem én is olvasni az igét, és így visszatekintve, hogy a Szent Szellem kezdte felvilágosítani az elmémet, talán így mondva, hogy jobban megértsem az igét. És eljött egy olyan idő, ugye, mert ezt is meg kell említsem nektek, hogy volt egy olyan időszak, amikor már dönteni kellett. És ez egy kicsit így nehézkés is volt, mert egy ilyen láthatatlan szellemi harcot éreztem magam felett. Ezt nem tudom most elmagyarázni pontosan, hogy is volt, vagy milyen volt. De miben nyilvánult meg ez a harc? Hát ez nem nagyon... A régi életed és ez az új dolog között volt? Igen, a régi élet meg az új dolog között, igen, ezt nem jelent meg így, vagy nem ilyen látható volt, de én éreztem, hogy az ördög meg Isten nagy harcban van itt felettem, és ugye nekem ott volt a régi élet, bejött egy új élet, ugye megjelent egy új élet, nekem ez furcsa volt, és akkor el kellett döntsem azt, hogy melyik életet akarom. Azt igen. Az életet, amikor visszamegyek a kocsmába, ugye élem a világi életemet, vagy kezdek egy új életet Istennel. De viszont itt ez az idő alatt már kezdtem többet találkozni Gabival is, beszélgetni, ugye, mert hát kezdett a kapcsolat is komolyabb lenni, és eljött az a kérdés, hogy akkor veled mi lesz, Csongor, mert Gabi nem akart olyan házasságba ugye lépni, ahol a férfi világi életet él. Igen. És akkor ugye jöttek a nyomások, ugye jöttek a kérdések, hogy mi legyen, mi ne legyen, és ugye én is kezdtem el távolodni jobban ettől a világi élettől, ugye mivel sok időt töltöttem ezzel a keresztény csoporttal, ugye többet voltunk együtt, már kezdtem én is lassan imádkozni, kezdtem én is bekapcsolódni, énekelni, vagy még megkértek egy igeverset is felolvasni, és akkor így lassan haladtam a jó út fele. Igen. Most már tudjuk, hogy jól döntöttél a végén, de Istentől volt-e valamilyen löket, volt-e valamilyen beavatkozás, volt-e valamilyen megtapasztalás, ami tégedet rásegített erre a döntésre? Igen, mert ugye hitetlenségembe én is kértem azt, hogy jól van, Uram, én most olvasom a Bibliát, olvasok rólad, olvasok Jézusról, olvasom a történetek, hogy ha jól emlékszem, akkor az új szövetségben ezt ajánlották nekem, hogy az új szövetséggel
kezdjem, ugye, mert könnyebb megérteni, ott vannak a történetek Jézussal, a csodákkal, ugye, és a legfőbb dolog az, hogy Jézus miért jött el erre a földre, ugye, hogy bűnösekért meghalljon. És kértem Istent, hát így alkudoztam vele én is, hogy Uram, hogyha te létezel, akkor mutass nekem egy jelet, hogy te vagy, hogy tényleg bizonyosodjak be, hogy lássam azt, hogy te nem csak egy ilyen Isten vagy, akiről csak beszélnek, mert eddig csak azt láttam, akiről csak beszéltek, ugye még sokszor nem is értettem, nem hogy sokszor, de nem is értettem azt, hogy ki is vagy te, hogy mi is vagy te, hogy valójában létezel, vagy csak egy mendemonda, vagy csak egy kitaláció. És akkor kértem Istent, hogy Uram, mutass nekem egy jelet. És nem kellett ez sok, hát talán egy pár nap, 2-3 nap, ha jól emlékszem. Azt álmodtam, hogy ugyanabban a szobában, ahol laktam, a családnál, ugyanabban a szobában volt egy asztal, meg egy szék, én azon ültem, de hófehér volt minden, és ezt a fehér színt, ezt nem lehet leírni. Nem lehet ezt elmagyarázni. Tiszta fehér volt, szinte még csillogott. És akkor egy férfi hang hallatszott, tehát nagyon határozott volt az, hogy bízzál bennem. És akkor nekem egy olyan békesség szállott rám, vagy rögtön fel is ébredtem, egy olyan jó érzés volt, hogy egyszerűen ezt nem tudom leírni, nem tudom körbe magyarázni, és akkor rögtön, ahogy felültem, megköszöntem Istennek, köszönöm Uram, megvan a jel, én követni foglak téged. Ez az álom után jött a döntés, hogy akkor Isten oldalára állsz. Igen. És akkor igen, Isten oldalára állok, és akkor rájöttem, ugye, hogy én bűnös vagyok, és ezért is olvastam föl először azt az igeverset, a Zsoltárok 51:7-et, hogy nekem szükségem van megtérésre, mert én bűnbe születtem. És így Istennek elmondtam, hogy Istenem, bocsáss meg, hogy vétkeztem ellened, vétkeztem emberek ellen. Emlékszel-e, hogy így az időben ez mikor történt? Hány éve ezelőtt? Hát, vagy dátumra mondjuk rá, emlékszel-e? 2012 március közepe fele lehetett. Igen. Gabi, hogy fogadta ezt a bizonyságodat? Meg gondolom elmondtad neki. Persze, hát Gabi nagyon örült neki, mert ugye a megtérésem előtt voltak olyan pillanatok, hogy akkor jóba voltunk egymással, akkor volt, hogy összevesztünk, akkor mivel én azt mondtam, hogy én nem fogok megtérni, akkor Gabi azt mondta, hogy ő így nem tudja folytatni ezt a kapcsolatot, de a közben mégis beszélgettünk, tehát nagyon érdekes volt ez a kapcsolat, mert és visszanézve ez tényleg ez Istennek az akarata volt, mert sok akadályon mentünk végig, sokszor összeszólalkoztunk, sokszor félbeszakítottuk ezt a kapcsolatot, de mégis együtt kötöttünk ki. Okay. Gabi nagyon örült neki, és hát... És mikortól érezted azt, hogy Isten gyermeke vagyok most már? Hát, ez az álom után mindjárt, vagy még azért eltelt egy kis idő? Ez az álom után, mert nekem ez volt, én azt akartam Istentől. Igen, és akkor volt egy bizonyság a szívedben, hogy na, Istenhez tartozok, Isten gyermeke vagyok? Isten igen. Elfogadott olyannak, amilyen vagyok? Igen, erre rájöttem én is, igen, hogy Isten elfogadott engem, olvastam az igét is, ugye, közben kezdtem minél jobban megérteni az igét, azt vettem észre, hogy
Isten így most már az elmémet is, a gondolataimat is kezdi megvilágosítani, jobban megértettem az igét, amit olvastam, az ige jobban belehatott, és akkor így nem sok, most pontosan nem tudok időt mondani, de jött az újjászületés is, ugye amikor a régi dolgokat kezdtem elhagyni, kezdtem megutálni, ugye hát volt sok mindenből, amiből az Úr meg kellett engem szabadítson, és Igen, akkor még úgy éreztem, hogy ezek csak így pörögnek le róla, mint a halról a pikkely. igen. Befejezésül talán még azt mondd el nekünk, hogy a te régi környezeted, családod, régi barátaid hogyan fogadták a megtérésedet? Hát a barátok azok nem is jó szemmel nézték, ugye, nem jól fogadták, de viszont én elfogadtam ezt is, mert elsősorban mi Istennek kell tetszedjünk, nem az embereknek. Igen. A szüleimnek voltak rossz megjegyzései is, de voltak jók is. Mert a rossz, hát persze, megtagadtad a vallásodat, otthagytad a vallásodat, ugye. Nem tagadtak ki a családból, hála Istennek, én nem tapasztaltam meg azt, hogy kitagadjanak a családból, mivel otthagytam azt a vallást, amiben beleszülettem. Mivel említettem az elején, azért elég jó és elég rendezett családba születtem bele. De viszont így, ahogy teltek az idők, még akkor is, hogyha, mivel én már Angliában telepettem le, éltem, a szüleim otthon, de így telefonbeszélgetésekkel, vagy akkor meglátogattam őket, akkor észrevettek itt valamit bennem, és édesanyám meg is jegyezte nekem, hogy Csongor, te nem a régi Csongor vagy. Úgyhogy... Ezt dicséretnek vetted, vagy úgy jött, ugye nem bánkódásra mondta ezt édesanyját, hanem inkább dicséretnek? Inkább dicséretnek, igen, mert szerintem, és nem dicsekvésként mondom ezt, de láthatta a változást. Igen. Láthatta azt az életszintet, láthatta azt, hogy élek, hogy élünk Gabival, hogy viselkedünk Gabival, hogy beszélgetünk egymással, amit nehezebben lehet látni egy világi családban. Igen. Szerintem érezhették azt a békességet, amit Istentől kapunk. Igen. Hát nagyon szépen köszönöm, hogy megosztottad velünk ezt ezt a személyes megtapasztalásodat. Gondolom, hogy még majd fogunk beszélgetni egy következő adásba. Gondolom, még vannak bizonyságok a tarsolyodban, és nagyon szívesen meghallgatnánk azokat az átéléseket is, amiket a megtérésed után tapasztaltál meg Istennel való járásodban, és alkalmat adunk majd erre is, hogy megosszad a hallgatókkal, a kedves hallgatókkal. Én pedig szeretnék most elbúcsúzni, elköszönni a kedves hallgatóktól is, és kívánom, hogyha valaki hasonló életet él, mint ahogy Csongor élt régebben, és érez valamilyen vágyat a szívébe egy békességesebb, nyugodtabb élet felé, én nagyon merem ajánlani, hogy próbálja meg Istennel az új életet, az új járást, csalódni biztos nem fog benne. Habár Csongor ezt nem mondta, de feltételezem, hogy ha nem tapasztalt volna meg jó dolgokat Isten részéről, akkor már rég nem volna keresztény. És én ugyanezt el tudom mondani az én életemről is, hogy én már több mint 40 éve ismerem az Urat, hogy megváltott, és ez a 40 év alatt sem bántam meg, hogy keresztényé lettem. És ezt kívánjuk minden kedves rádió hallgatónak, akik már megismerték az Urat, hogy erősödjenek benne, akik még nem, azok, hogy pedig megismerjék Istent, mert ő tényleg szeret bennünket. Ezzel szeretném ezt a bizonyságot lezárni, és minden kedves hallgatónak további szép napot, vagy estét, vagy reggelt kívánok.